Sziasztok! Ebben a videóban egy kétoldalú névjegykártyát fogok készíteni. Íme. Nyitok egy új dokumentumot, fájlmenü, új, vagy pedig a Ctrl+N billentyű kombinációt használom. Megadom a dokumentum profilját, nyomtatott profil. A rajztáblák száma legyen 2. A mérete pedig egyedi méret, A8-as méretet fogunk használni, az pedig 74x52 mm. A speciális fület lenyitva ellenőrzöm, hogy a színmód CMYK, a felbontás pedig 300 ppi. Oké. Navigálás következik. Ahhoz, hogy az egész dokumentumot lássam, megnyomom a Ctrl+1-es billentyűt. Ez tulajdonképpen a tényleges mérete a névjegykártyának, ugye nem túl nagy méretű. Ahhoz, hogy az egyik vásznat teljes képernyőn lássam, ahhoz először is aktiválom a rajztáblát, és megnyomom a Ctrl+0 billentyűt. A nagyítás legegyszerűbben az Alt billentyűt lenyomva, és az egérgörgőt görgetve föl-le történik. Ha a szóközt megnyomom, megjelenik egy kéz, és tudom a rajztáblát jobbra-balra, illetve föl-le mozgatni. Tehát az Alt görgő és a szóköz bal klikk tulajdonképpen elég is a navigációhoz. A szöveg miatt beállítok egy alaprácsot, szerkesztésmenü, beállítások, segédvonalak és rács. A rácsvonalak gyakorisága legyen 15 nyomdai pont. Ezután pedig nézetmenü, rács megjelenítése. A szövegdoboz elkészítése következik, az eszköztáron a T betűs ikon, vagy pedig a billentyűzeten megnyomom a T betűt. A bal egérgombot lenyomva tartva rajzolok egy téglalapot. A rács segít ebben. Beírom a nevet, Shift-Entert ütök, azaz új sort kezdek. Foglalkozás a grafikus, Shift-Enter, telefonszám, e-mail cím. Ha bármit elrontok, a Ctrl+Z billentyűvel vissza tudom vonni, illetve a Ctrl+Shift+Z-vel pedig újra végre tudom hajtani ezt a műveletet. A szöveg formázása következik. A karakter ablak megnyitása, az ablak, szöveg, karakter menüpont alatt található, vagy pedig Ctrl+T. Kijelölöm az összes szöveget, és kiválasztom a Montserrat betűtípust. Ez egyébként ingyenesen letölthető a FontSquirrel oldalról. Kijelölöm csak a nevet, és a karakter ablak jobb felső sarkában található gyors menüt legördítem, bekapcsolom a mind nagybetűs opciót. Ez azért jó, mert akkor a fő információ jobban elkülönül a többi információtól. Illetve átállítom a betű stílusát hairline-ról regularre, azaz hagyományosra. Amikor bekapcsolom a nagybetűs funkciót, akkor célszerű a betűközt is megnövelni, különben nehezebb lesz elolvasni. A betűköz karakterablakban felülről a második funkció, beállítok egy 300-as értéket.
Utána kijelölöm a többi szöveget, és átállítom 9-es méretre. Így jobban elkülönül a névtől. Kijelölöm a második sort, és beállítok nagyobb sortávolságot. Mivel az alaprács 15 pont magas, ezért ennek a dupláját, 30 pontot állítok be. Az alsó két sornál pedig 15-öt. Ez ugye az alaprácsnak a mérete. Újra kijelölöm az összes szöveget, ugye ezt vagy az egérrel, vagy pedig a Ctrl-A billentyű kombinációval. Megnyitom a bekezdés ablakot. Ablak, szöveg, bekezdés, vagy pedig Alt-Ctrl+T betű. A kijelölt szöveget középre igazítom. A szövegdoboz igazítása következik. A kijelölő eszközzel beigazítom a szövegdobozt a szöveg széléhez. Az eszköztáron megkeresem a kijelölőt, a középen alul található kis négyzettel pedig beigazítom a betűk alapvonalához. Újra kijelölöm a szövegdobozt, utána pedig ablak, igazítás, vagy Shift F7, vízszintesen és függőlegesen is középre igazítom. Ezzel el is készült a névjegykártya első oldala. Mentés következik. File, mentés másként, vagy Ctrl-Shift-S.